és Juliskát fogják látni. Meg kell nyomni a közepén kell. Juliskám, Mariskám! Hozta is te, Juliskám! Szűz Máriám, hogy néz ki? Olyan a képe, mint a hullajtó színvon. Ne is mondja, tegnap át akartam menni az úton a tájcsarnok előtt. Erre. Nem elütött egy autó. Szűz Máriám! Szerencsére ott volt a körzeti orvosunk. Azt mindjárt jól megkezelt. Hát hogy került oda? Úgy, hogy ő ütött el. Na ne búsuljon, Mariskám, hát hoztam egy kis kóstolót. Ugyan minek fáradt, Juliskám, hiszen holnap vágunk mink is. Látta, mekkora a hizónk. Láttam, hát azért hoztam kóstolót. Nem sajnálja, hiszen a mi hizónkhoz képest a magáé csak tengeri malacból. Micsoda? Hát hiszen 8 bödön zsírja lett. Tavaly anyjánknak annyi zsírja lett, hogy nem találtuk benne a disznót. Tavaly, de az ideg olyan híres, hogy hallom, hogy az állatorvos tében is nyújtápot ír benne. Az vagy nem igaz? Igaz, igaz, de biztos vagyok benne, hogy megizzasztja a hentest. Jaj, csak azt a hentest ne írjak, aki mi nálunk volt. Miért? Ne fogjatok meg, Mariskám, mert ingának a szemei. Azt kérdem tőle. Mondja, maga mind odaszúr, ahova néz. Mondja, oda. Na mondom, akkor várjon. Hát hadd cseréljek helyet a disznóval. Aki mi hozzánk jön, az nem szúrja, hanem úgy lövi a disznót. Kiváló lövés. Csak ilyen. Úgy bizony, minden lövése a kör közepébe talál. A disznóra is köröket rajzolnak. Hogy csinálta? Hát úgy, hogy először lőtt, azt utána rajzolta meg a köröket. Táhogy én fogtam a disznót az egyik végénél, a szegény megboldogult uram meg a másik végénél, azt mindig arra húztuk, amerre a puska csöve áll. Hát persze, csak nem a disznót, hanem az uramat. aztán bahad bele. Táhogy pizsamában. Aztán Mariskán, megkapta a kárpótlási jegyét. Még nem, pedig elvették tőlem a 2 holdas gyepümet a tömbörbe. Ugyan, ha miket beszél, mikor volt az a maga gyepüje, az az enyém volt. Nem úgy, az mindig is az én gyepüm volt. Azon legeltettem a tehenemet. Csak hogy a maga tehene 45-ben még az én lovam volt. Miket beszélik össze-vissza? Hát emlékezzen csak. Amikor az oroszok elvitték a lovamat, azt mondták, hogy másnap visszahozzák. És mi lett a vége? Hogy magának adtak-e tehenet? Nem tudom, mi lesz velünk, Juliskám. Nem lehet eladni semmit sem. Hát, rám savanyodik a bor, meg a táj. Hát én a maga tején nem csodálkozom. De hát miért? Hiszen én jó tejet árulok, minden este 5 liter tejet. És mit csinál az 5 liter tejjel? 3 megtartok. A többi 4-et meg elviszem a tájcsarnokba. 4? Aha, hát 2 tej, 2 víz. Na, megyek is, Mariskám, de ne felejtsen. Disznóthoz tartunk, várjuk magát is. Este én már nem merek kimozdulni itthon, Juliskám.
Az emberfia már nincs biztonságban. Hát bizony nincs. Tegnap este is láttam, hogy 5-en megtámadták itt előttem a falu rendőrét. És nem ment oda neki segíteni. Gondoltam, 5-en csak elbírnak vele. Én meg fenyegető leveleztem. Ne mondja, ott mi áll benne? Fizesse! Mennyit? Hát 2 havi villanyszámba. Engem meg nem is fenyegettek, csak úgy. Ellopták a biciklimet. Hát hallottam, hát szörnyű ez a sok lopás. Na és? Hát mikor vette észre, hogy ellopták a biciklit? Amikor hazaértem, láttam, hogy nincs alattam semmi. Ja, Isten áldja, Mariskám! Isten vele, Juliskám!